Narode severno-banatski, omladino starija i mlađa, štibuci, derani, deranke, obešnjaci, šiparice i ostali. Čujte i počujte, daje se na znanje. Vaši drugari iz Resurs centra za Severno-banatski okrug, nezavisna omladinska organizacija Aktiv, uz finansijsku podršku Ministarstva omladine i sporta, raspisuje konkurs za finansiranje omladinskih projekata u cilju posticanja aktivizma i volonterizma u Severno-banatskom okrugu, što bi značilo da će oni da vam daju pare, a vi da radite nešto korisno i lepo. Ako ste kreativni, hrabri, humani, ako umete da omogućite kvalitetniji život vršnjacima, ali i drugim sugrađanima u svojoj lokalnoj zajednici, u vašem selu ili može i na salašu, i imate između 15 i 30 godina, učestvujte u programu koji ima za cilj da postiče aktivizam i volonterizam mladih širom Srbije. Momci i devojke koji će vas malo bolje upoznati sa ovim su veoma voljni da se družidu sa vama. Zato možete da ih o svemu pitate ako se konektujete. To se sad tako moderno naziva na onaj internet. Adrese su www.aktiv.org.rs www.zamisliživot.org. Dakle, to su onih 6 V-ova. Ili kako bi Amerikanci rekli, dable, pa tako dalje. Imadu oni i onaj Bookface ili Facebook. A ko će ga znati kako se tačno izgovara? To se može gledati na njihovoj fan strani Mladi su zakon za 2013. godinu, Severno-banatski okrug. Ako hoćete da se prijavite, prijavite se na konkurs koji traje od 29. aprila do 15. juna 2013. godine. Ajmo sada svi lepo da se aktiviramo. Kérném a szíves figyelmét mindenkinek, de legfőképpen az ifjúsághoz szólnék mostan. Barátaim, északbánátiak, földieim, figyeljetek rám, hisz közhírré tétetik. A ti barátaitok az Észak-Bánáti Erőforrásközpont, vagyis az Aktív Független Ifjúsági Szervezet az Ifjúsági és Sportminisztérium támogatásával pályázatot hirdet ifjúsági kezdeményezések támogatására, hogy elősegítse a fiatalkori aktivizmus, önkéntesség Észak-Bánát körzetében. A hivatalos bürokrata nyelvet félretéve az annyit jelent, hogy ők annak pénzt, ti meg fiatalok csináljatok valami hasznosat, kreatívat. Ha tudalékosak és egyéb iránt ügyesek is vagytok, s bátrak, mint én ifjúkoromban, kellő emberséggel rendelkeztek, és esetleg tudnátok szebb s jobb életkörülményeket biztosítani magatoknak és fele barátaitoknak, na és persze a többi lakosnak egyaránt közösségetekben, amennyiben betöltöttétek 15. életesztendőtöket, ám nem múltatok még el 30 évesek, s az élet kínálta tömérdek munka miatt bőséges zavarban vagytok, s van szabad időtök ebből fakadóan, vegyetek részt a programban, melynek célja elősegíteni az ifjúsági aktivizmust és volonterizmust egész Szerbia területén. Vannak fiúk, és igen szép lányok, akik jobban megismertetnek benneteket ezzel a programmal közelebbről. Készségesen állnak rendelkezésetekre. Ezért mindenről megkérdezhetitek őket a következő internetes címen, mivel a posta ma már nem divat. www.aktiv.org.rs www.zamisliživot.org. Van Facebookjuk is. Nem is tudom pontosan, hogy is kell kiejteni. Na, ott meg lehet tekinteni az ő rajongói oldalukat. Mladi su zákon 2013, Severno-banatski okrug. Na, itten esdekelhettek utánuk, és lehet tetszikelni, meg hozzászólni. Meg nyomon követni az eseményeket. Ha jelentkezni akartok, jelentkezzetek április 29-től június 15-ig. Ebben az esztendőben. Amit mondtam, azt megmondtam.